Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek 2024 legjobb 24 VR játékát, amit a mesterséges intelligencia ajánlott nekem, hogy próbáljam ki. Kezdjünk is bele! 21. Skydance's Behemoth. Ebben a játékban egy vándor szerepét öltheted magadra. The strength of your resolve is the only thing that will grant you another day. This place is relentless. It devours everything. Jeges, elhagyatott völgyekben, veszélyes tájakon fogsz kalandozni, és a halálos óriásokkal, a behemótokkal kell szembenézned. The end comes for you. Do not yield. 23. Contractor's Showdown. Ez egy igazi adrenalint adagoló kalandjáték, amely egy 4 km×4 km-es lakatlan Zord szigeten játszódik, ahol a túlélés a kulcs. A játék legnagyobb vonzereje a crossplay képességében rejlik, amely lehetővé teszi a különböző VR platformokon lévő játékosok számára, hogy izgalmas online csatákban vegyenek részt egymás ellen. Az élmény tovább fokozza a fejlett taktikai felszerelések keresgélése és a megállíthatatlan ellenségekkel való harc. A játékban a taktikai döntések és gyors reakciók kiemelkedően fontosak, hiszen ezek határozzák meg, hogyan tudsz túljutni az akadályokon és legyőzni ellenfeleidet. A játék újításokat is bevezet, mint például egy taktikai PDA hívásos támogatást és testre szabható fegyvereket, amelyek további mélységet és változatosságot adnak a játékmenethez. 22. Gravity Royale. Ez egy új VR játék, ami 2024-ben jön ki, és teljesen új szintre emeli az egész VR élményt. Képzeljétek el, hogy repültök a levegőben, miközben futurisztikus tájakon lövöldözve küzdötök meg ellenfeleitekkel. Ez olyan, mint egy sci-fi film, csak éppen te vagy a főszereplő. És ami a legjobb, hogy az Unreal Engine 5 motorra épül, szóval a grafika elképesztően szép lesz. A játék irányítása is pofon egyszerű, szóval nem kell órákat töltenetek azzal, hogy megtanuljátok, hogyan kell játszani. Egyszerűen bekapcsolod a játékot, és már repülsz is, mint egy profi. A környezet is változatos. A tundrától a nyüzsgő városokig mindent megtaláltok. De a legmenőbb része az, hogy a repülés és a lövöldözés kombinációjával kell megküzdeni a többi játékossal. Ez nem csak egy sima VR játék lesz, hanem egy komplett kaland várható. 21. Escape Simulator. You find yourself trapped inside a mysterious room. Will you succeed in puzzling your way out, or will you remain forever trapped? A játék egy valódi szabaduló szoba élményt nyújt VR környezetben, ahol te és akár 7 barátod együtt fejthetitek meg a rejtvényeket és törhetek ki a bezárt helyiségekből. 20. Arcanage. Egy középkori fantasy világban játszódik, tele mágikus lényekkel, hatalmas városokkal és rejtélyes vidékekkel. A játékos egy hős szerepét tölti be, aki egy ősi profécia kulcsfigurája, és célja, hogy megmentse a világot a sötét erőktől. A VR környezet lehetővé teszi, hogy teljesen elmerülj a játék világában. Harcolhatsz ellenségekkel valós idejű csatákban, varázslatokat használhatsz, és felfedezhetsz titkos területeket. A játékban a mozgásod és gesztusaid közvetlenül befolyásolják a karakterek cselekedeteit, ami egy igazán interaktív élményt nyújt. Rengeteg küldetés vár rád, amelyek segítenek a karaktered fejlődésében. Ahogy haladsz a játékban, új képességeket és felszereléseket szerezhetsz, amik még izgalmasabbá teszik a kalandokat. Van lehetőség csapatos játékra is, ahol barátaiddal együtt kalandozhatsz, harcolhatsz, és küldetéseket teljesíthettek. 19. Final Fury. As a child, I learned to run. Itt különféle futurisztikus harcosok közül választhatsz, mindegyikük saját egyedi képességekkel és személyiségekkel rendelkezik.
A cél az, hogy elsajátítsd ezeket a képességeket, és lenyűgöző kombókat hajts végre az ellenfeleiddel szemben. A játékban nem csak az erő, hanem az ügyesség és a stratégia is számít. 18. Undercover. Fő célod, hogy egy fényágyús lövöldözős kaland során átvágd magad az ellenségeken. Itt az ügyességedre és a gyors reakciódra lesz szükség. A játék pontrendszerre jutalmaz, ami figyelembe veszi, hogy milyen pontosan célzol, és milyen gyorsan teríted le az ellenségeket. A játékban az a feladatod, hogy minél hatékonyabban likvidáld az ellenségeidet, miközben élvezed a fényágyús lövöldözős játék klasszikus hangulatát a VR környezetben. 17. Arashi Castles of Sin. A játék a középkori Japánban játszódik, ahol te vagy Arashi, egy hűséges ninja, aki igazságot akar szolgáltatni egy bűnözők által megszállt vidéken. A célod, hogy visszaszerezd a fellegvárakat, amelyeket gonosz hadurak és az ő bandájuk szálltak meg. A játékban felderíthetsz, lopakodhatsz és harcolhatsz az ellenségekkel. Használhatsz különböző ninja felszereléseket és fegyvereket, mint például a katana. A játék hangsúlyt fektet a lopagodásra, így fontos, hogy ügyesen és észrevétlenül közelítsd meg az ellenségeket. A környezetet is felhasználhatod az előnyödre, mint például a magaslatokat az ellenséges területek felderítéséhez. Ahogy haladsz a játékban, fejlesztheted a karakter képességét és felszereléseit. 16. Among Us. Egy csapatépítő és árulásra épülő játék, amely 4-10 játékos online részvételével játszható. A játék célja, hogy a játékosoknak feladatokat kell teljesíteniük, együtt kell dolgozniuk az űrhajó összetartásán, miközben óvakodnak az árulótól, aki véletlenszerűen van kiválasztva a csapat tagjai közül, és mindenkit meg akar ölni. 15. Mannequin. Ez egy izgalmas bujócska, amit 5-en is tudtok egyszerre játszani. A játékosoknak a VR headsetet, kontrollereket és a testüket kell használniuk, hogy beleolvadjanak az időben megfagyott emberek közé. Egy gyanús, babákkal teli boltban kell navigálnod, azonban amint az ajtó felé haladsz, a világítás ingadozik, és ez teljes áramszünetet okoz, sötétségbe borítva az üzletet, és benrekedve hagyva téged. Ahogy óvatosan lépkedsz az üzlet ijesztően csendes folyosóin, figyelned kell a hátad mögé, mert minden egyes alkalommal, amikor elterelődik a tekinteted, ők egyre közelebb lopakodnak, és a hideg, műanyag kezeikkel próbálnak megragadni téged. Próbálj meg életben maradni, miközben átkutatod az üzletet, hogy megtaláld a kijáratot. Negyedik Taskmaster. A játék menetéről eddig korlátozott információ áll rendelkezésre, de a tévés showműsor alapjait figyelembe véve, valószínűleg a játékosoknak itt is szokatlan, gyakran abszurd feladatokat kell majd teljesíteniük, amelyeket a feladatmester ad ki. Ezek a feladatok tesztelik a kreativitásod, probléma megoldó képességed és a fizikai ügyességedet is. Taskmaster VR. 13. Madison. Belongings in the Hale family estate were finally auctioned. Most noteworthy was Miss Hale's precious instant camera, which has finally found a new owner. Egy olyan túlélő horror játékban találod magad, ahol az idő mintha megállt volna.
Luca karakterének bőrébe bújva egy sötét szobában ébredsz, ahol a virtuális kezeiden vér látható. A játék célja, hogy átéld a Madison egy démoni erő által okozott brutális kínzást, ami arra kényszerít, hogy befejezz egy évtizedekkel ezelőtt megkezdett véres rituálét. A játékban egy instant kamera a legfontosabb társad, amivel kapcsolatot teremtesz a valóság és egy ismeretlen világ között. 12. Stranger Things. Éld át a Stranger Things világát Vecna korábban soha nem látott nézőpontjából. I saw a means to realize my potential, to transcend human form. Létrehozza a kollektív tudatot, és kivitelezi bosszútervét Eleven és Hawkins ellen. A játékosok behatolnak a rajongók kedvenc karaktereinek álmaiba és emlékeibe. Bújj bele a rajongók kedvenc karaktereibe, álmaiba és emlékeibe, miközben manipulálod őket, hogy a te akaratodat teljesítsék. Nyisd és zárd be a portálokat a világok és valóságok között. A játék története a sorozat 4. évadának eseményei előtt és alatt játszódik. 11. Wanderer, Fragments of Fate. Time is a complicated business, isn't it, Asher? And you've managed to bend, if not nearly break it. Vágj bele egy epikus, időutazásos akciókalandba, hogy megváltoztasd a történelem menetét. This world, you know. Úszhatsz, ugrálhatsz, googolhatsz, mászhatsz, drótkötélen csúszhatsz, és átrepülhetsz különböző időkorszakokba. Kísérletezz őrült feltalálókkal, védj meg ősi civilizációkat a támadásoktól, fejtsd meg titkos üzeneteket a háború kellős közepén, és fedezd fel az űrverseny titkait. Az Unreal Engine 5 segít, hogy a játék szuper jól nézzen ki, és érződjön, mintha tényleg ott lennél. Ebben a játékban minden, amit csinálsz és látsz, nagyon valósághű lesz. Ha megfogsz valamit, úgy fog tűnni, mintha tényleg a kezedben lenne. Ha futni kezdesz a játékban, olyan lesz, mintha igazán gyorsan mennél. Ez a játék olyan, mintha valódi kalandra indulnál, és te magad lennél a hős. Zero Caliber 2. Every single bullet counts. A játékosokat egy katonai környezetbe repíti, ahol az egyedi fegyverkezelési rendszer, a részletesen kidolgozott küldetések és a csapatmunkára összpontosító multiplayer mód garantálja a kirobbanóan izgalmas és adrenalindus élményt. Can we count on you? 9. Into the Radius 2. The committee assures you that the Majorsk security zone is under total control. Ez egy túlélő lövöldözős játék, amely a Pecors biztonsági zónában játszódik. A lényeg, hogy felfegyverkezve, egyedül, vagy akár 3 barátoddal együtt kell felfedezned ezt a különös világot. Nem csak harcolnod kell, hanem kincseket és varázstárgyakat is gyűjthetsz, amik segítenek neked a játékban. Ezekkel a kincsekkel jobbá teheted a felszerelésedet, vagy új képességeket nyithatsz meg. 2024 vége, 2025 eleje felé várható ez a játék. A fejlesztők egy jól kidolgozott és izgalmas élményt ígérnek. 8. Lo-Fi. This is Lo-Fi, a fully immersive simulated reality that puts you in the driver's seat. 2024-ben játszódik egy futurisztikus városban, ahol te vagy az új sheriff. Ebben a cyberpunk világban te döntöd el, hogy jó zsaru vagy rossz zsaru leszel. Fulfill your deepest wants and desires. A játék lehetőséget ad a város felfedezésére, interakciókra a különböző karakterekkel és saját történeted kialakítására. This is your world. This is Lo-Fi. Attack on Titan. Ebben a játékban az anime és a manga világába csöppensz. A cél, hogy eltaláld a titánok gyengének számító nyakát, ami az egyetlen módja, hogy legyőzd őket.
úgy érheted el, hogy a mozgáshoz használod az ODM felszerelést, amely magában foglal egy csörlőt és kampókat, lehetővé téve a gyors mozgást és a titánok elleni támadást. 6. Bulletstorm. I'm Triska. No more ass grabbing. Guns are not the way to go here! Ebben a játékban Garrison Hunt, a Dead Echo elit orgyilkos csoportjának száműzött tagjaként kell harcolnod, és szembe kell nézned a volt parancsnokoddal, aki elárult téged. Four more dicks down! Új szintek és egy új játszható karakter, Triska Novák is megjelenik. A játékban a cél a lehető legkreatívabb és legpusztítóbb gyilkosságok végrehajtása. I need you here, right now. 5. Toy Trains. Imagine rummaging through your grandparents' attic and finding a magical miniature world. 2024. január 16-án jelenik meg ez az egyjátékos, pályaépítő VR játék, ahol megalkothatod a saját kis világodat, és belemerülhetsz egy magával ragadó történetbe. Some places to spend time together. Kinyitsz egy régi, poros bőröndött nagyapád padlásán, és újra felfedezheted a régi játékaidat és emlékeidet. A játékban különböző kihívásokat kell megoldanod, és a saját stílusodban díszítheted a tájat. Any obstacle could be bested with a bit of imagination. Itt minden a képzeletről, a kreatív gondolkodásról, a szórakozásról és a vonatokról szól. Open the catalog and enter the tiny land of Toy Trains. 4. Warplanes Air Corp. A játékban modern repülőgépekkel és helikopterekkel repülhetsz, mindegyik más-más fegyverzettel és képességekkel. A feladatod, hogy ellenséges célpontokat semmisíts meg, legyen az hajó, tank vagy más katonai eszköz. A lényeg, hogy a legnagyobb károkat okozd az ellenségnek. A játékban nem csak egyedül harcolhatsz, hanem van lehetőséged más játékosokkal szemben is megmérkőzni, vagy a barátaiddal együttműködni. 3. Ghost of Tabor. Főszereplő vagy egy olyan világban, ahol orosz militánsok, a NATO bérelt különleges erői és a Phoenix lázadók harcolnak egymással. A játék célja, hogy felderítsd a rakéta eredetét, és megszerezd az Advantage kutatóintézetet, miközben próbálsz menekülni Taborből. Fontos lesz figyelned az egészségedre, éhségedre, szomjúságodra, és megfelelően kell étkezned és gyógyulnod a túlélés érdekében. A játékban hatalmas térképeken kell navigálnod, ahol más játékosokkal együtt fedezheted fel a területet, zsákmányolhatsz és részt vehetsz intenzív csatákban. Rajtaütésekben vehetsz részt, amelynek 45 perc és 1 óra közötti időtartalmúak, 6-20 játékossal a térkép méretétől függően. 2. Titanic, A Space Between. We're sending you back, but you won't return. Időutazóként kerülsz vissza 1912-be, hogy megtalálj egy Diana nevű nőt a Titanic hajón. De 24 órával később érkezel, és a hajó már süllyed. A játék nem csak egy egyszerű történelmi újraalkotás. Vannak benne misztikus elemek is, amiket felfedezhetsz, miközben próbálsz menekülni a hajóról. A játékban felfedezésre és fejtörők megoldására van szükség. Bring her back, Hendrik. Első Crumbling. Welcome to the famous Crumbled Crafts and Comics. Can you smell the adventure? Let's get this little guy out of that crummy pat. What could possibly go wrong? A játék célja, hogy felfedez egy elhagyatott, romokkal teli várost, megold különböző fejtörőket és kihívásokat, valamint átviszelj akadályokat. A játék során kreativitásodat és ügyességedet kell használnod, miközben egy izgalmas történet részese leszel ebben a különleges, virtuális világban. What a whimsical world this is.
Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, írjatok kommentet, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő részben. Sziasztok! Sziasztok! I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Would you let me go?